pörgő kormány menet közben vázonállás hátratekeréssel, vázpörgetés ilyen, és még számtalan extrém BMX trükköt láthatnak az első nyíregyházi BMX Contest versenyre kilátogatók május 20-án a kertvárosi piac melletti országosan is egyedülálló skateparkba. A nyíregyházi BMX Egyesület 2017 novembere óta működik, és a hagyományőrző versenyeken túl még rengeteg tervük és céluk van a közeljövőben ezzel az extrém sportággal. Az egyesületünk most márciusban alakult meg hivatalosan, és azzal a célra, hogy minél több BMX-es versenyzőt és BMX-es, meg rolleres, meg mindenfajta extrém sportot kedvelőket egy olyan csoportba gyűjtsük, és irányítsuk az ő versenyzésüket, további életüket, amiben mi szerepet játszanánk. A másik nagy tervünk pedig az, és az egyesület ezért is jött létre, hogy egy olyan sport megakomplexumot, extrém megakomplexumot hozzunk tető alá, ami legalábbis Kelet-Magyarországon az országban nincs, és a keleti Európában inkább, bocsánat, nem Kelet-Magyarország, Kelet-Európában sem lenne. A 2020-as Tokiói olimpián már a BMX, mint olimpiai sportág is debütál, és amennyiben az olimpiai bizottság úgy dönt, hamarosan olimpiai szám lehet ez a kicsit sem veszélytelen extrém sport. Az első nyíregyházi BMX versenyre eddig 30-an jelentkeztek, amatőr és profik is egyaránt, de pénzdíjas helyezéseket csak profi kategóriában lehet hazavinni. A május 20-ai versenyünket országos méretűré tettük, pontosan azért is pénzdíjassá, amiért nívósabban tudjuk megrendezni ezt az egészet. A roller, BMX, professzionális és amatőr indulók vagy kategóriák lesznek, és ebben lesz körülbelül számításaink szerint 50 és 100-150 főre számolunk. Amatőr kategóriában bárki jelentkezhet, profi szinten viszont megvannak azok a kvalifikációs feltételek, amikkel lehet indulni a versenyen. Egy biztos, a bukósisak mindenkinek kötelező lesz.